Jó. Sziasztok, kedves elpálinka hallgatók és nézők! Ezen a szuper péntek délutánon vascsongorral fogunk beszélgetni a vadgyümölcsökről. Vascsongorról azt kell tudni, hogy ő a Csíkdelnén pálinkát főz, a Csíkdelnei pálinka főzdébe, és sokszor találkozhattunk már a csongorral, mert azért sok bírálaton, meg versenybíráló is vagy, tehát sokszor látunk ilyen versenyeken. Tehát, hogy te egy igazi szakértője vagy ennek a témának, és azért is gondoltam, hogy beszélgessünk. Tehát, hogy erdélyi magyar barátunk, Csíkdelnéről, sokat hallottunk már erről a faluról is, már sok jó pálinkát kóstolhattunk már innen. És akkor a mai téma Csongor, vagy jön az ősz, és akkor jövünk bele a vadgyümölcsöknek a cefrézésébe és pálinka főzésébe. Nagyon sok jó vadgyümölcs pálinkát kóstoltunk már életünkbe, és akkor én arra kérlek, Csongor, hogy a mai nap vegyük egy picit át, főleg az a klasszikus vadgyümölcsöket, amivel mindenki találkozik, és ezt egy picit nézzük át, hogy mennyire más egy vadgyümölcsnek a betakarítása, cefrézése, lepárlása, mint mondjuk egy klasszik alma körte szilva pálinkának. Tehát, hogy szerintem úgy kezdjük, Csongor, hogy pár gyümölcsöt, vadgyümölcsöt, ami most így aktuális, azt így emeljünk ki. Jó. Hát először is köszönöm a bizalmat és a lehetőséget. Másodszor meg üdvözlök téged is, meg mindenkit, aki a pálinkát szereti, a cefrézéstől a lepárlásig. A vadgyümölcsök, hát azok tényleg igazán egy mostoha gyermeke a pálinka főzésnek, de önmagában a gyümölcs is mostoha. Mert ugye ezek a gyümölcsök kinn a vadon saját maguk fel kell találják magukat, el kell szaporodjanak, a szélsőséges időjárások ellenére gyümölcsöt hoznak és teremnek, ellenben például a nemes gyümölcsökkel, amelyikek ugye nagyon édi-bédivel vannak, tehát folyamatosan figyelve, meg rendszerezve. Jó? Itt legelőször, amiről szeretnék beszélni nektek, az a vadalma. Jó? Ugyanis az almák, ugye, azok nagyon elő vannak, mindig avval kezdődnek a gyümölcsöknek, mindig a skálája az almákkal. Azt kell tudni a vadgyümölcsöknél, főleg az almáknál, hogy van bennük egy úgynevezett VF nevezetű gén, amelyik adja nekik az immunitást a betegségekre. Nagyon szeretnék ezt a géneket valahogy beépíteni a nemesített gyümölcsökbe is, csak ennek az a hátránya, hogy ez adja azt a fanyar keserűséget neki, amitől annyira nem fogyasztóbarát egy vadalma. És akkor itt jön igazán a főzőmesternek egy kicsit a víziója, vagy az elképzelése, hogy mi az, amit szeretne valójában. Mert ugye, ha például egy vadalmáról beszélünk, akkor több lehetőségünk van. Vagy belemegyünk abba a játékba, hogy csinálunk egy ilyen erős marcipános, vadfanyar vadalmát, ami nem biztos, hogy mindenkinek fogyasztóbarát lesz. Tehát azok, akik már a létre tetején vagy a közepén vannak a pálinka kultúrában, nekik fog ízleni. De a vadalmáról a hétköznapi embereknek egy olyan elképzelésük, meg egy olyan berögzött emlékeik vannak, hogy valamikor azt illatnak is használták a konyhában a nagyszüleik. Tehát a vadalmát megfogták, felrakták a konyhának a szekrény tetejére, és adott az egy szép illatot. Mert a vadalmának nagyon gyönyörű alma illata van, igaz, hogy ízében már nem azt kapjuk. És akkor itt jön a főzőmester, hogyha azt mondja, hogy ő ezt bele szeretné nyerni a pálinkába. Jó? Régebb, hogyha az ember utána olvas, akkor a vadalmát használták úgy is, hogy megmosták, belerakták a hordóba, és föltöltötték vízzel, és azt itták a gyerekek. Tehát a vadalma ázott ki a vízbe a vadalmából egy enyhe alma íz, és a gyerekek azt itták, tehát üdítő helyett a nagyon régi korszakban, és amikor lefogyott a víz, megint feltöltötték. Na most érdekesképpen elmondom, hogy én ugyanezen a vonalon elindulva csináltam egy nagyon gyönyörű vadalma pálinkát, aminek az volt a lényege, hogy sokáig áztattam vízbe a vadalmát.
És az a víz, ami kivonta az alma karaktereket, avval a vízzel került hígításra a cefre. És hogyha a főzésnél is odafigyel az ember, akkor ki lehet nyerni egy igazán olyan vadalma pálinkát, amelyik nem az a marcipán vadfanyarság, hanem egy kellemes és fogyasztóbarát lesz, amin a hétköznapi ember is el tud csodálkozni. Hát így a vadalmáról. Mhm. És akkor, tehát, hogy a vadalmának annak most lesz szezonja, vagy már elkéstünk róla? Hát ugye a vadalma az pont ettől szép, és az egyik, talán az egyik legszélesebb skálán mozgó pálinkát is adja, hogy ők, a vadalmák már elkezdnek júliustól egészen októberig. Tehát A- ettől ő vadalma, hogy ugye vadon nő, megfogant, valamiből összerakódott, lett egy akármilyen génalapja, és azt teremhet júliustól egészen októberig. Na most kinek a közelében milyen vadalma van, mihez van szerencséje, azt fogja leszedni, avval fog foglalkozni. Általában a zöme nyilván, hogy ősszel érik be, azok a régi tipikus apró szeműek. Hát megmondom őszintén, válogatni kell. Gyönyörű pálinkát lehet belőle készíteni. Nekem a tavaly bekerült egy pár mázsa az udvarra, és utóérleltem. Olyan illata volt az udvarnak, hogy hihetetlen alma illat bomlott belőle. Csak türelmes kell lenni, ki kell venni a nagyon szép sárgákat, külön, rengeteg munka. Tehát azt lehet mondani, hogy majdnem fele tud dobódni, és nagyon ki kell válogatni, mi az, amiből fogjuk készíteni a pálinkát. Mhm. Most mondtad, hogy több fajta van a vadalmából is, tehát nem csak vadalma van, hanem abból is vannak különböző fajták. Hogy van itt olyan, amit kifejezetten ajánlunk, vagy kifejezetten nem ajánlunk, hogy ebből a fajtából nem, mert az nagyon szar lesz, ebből meg biztos, hogy igen, mert ebből meg nagyon jó lesz. Aha. Nem mondanám, és külön, nem is tudnánk megnevezni őket így, hogy külön fajták, hanem hogy mondjam, mert ők csak vadalmák. Aha. De most lesz olyan, amelyik apró, méregzöldebb, lesz olyan, amit egy picivel nagyobb, van benne egy kis pirosság. Tehát úgy, amikor az ember begyűjti, akkor lássa, hogy eltérő tud lenni egyik a másiktól. A feldolgozás során kell eldöntse, én úgy gondolom a főzőmester, hogy amikor neki fog darálni, mi az az illat, amit érez darálás közben. Amúgy ez minden gyümölcsre érvényes, hogy akkor kell hozni egy döntést, hogy ebből mit akarok a pohárba, és mi az, amit nem akarok a pohárba. Uh-huh. És akkor onnan kezdődik a játék, hogy fogom cefrézni, hogy fogom lepárolni, hogy mi kerüljön a pohárba, meg mi az, ami ne menjen a pohárba. Elmondod ezt, hogy ugye már a feldolgozásnál elkezdődik, hogy már a gondolkodás, hogy akkor hogy működik, de hogy most mondjuk egy klasszik alma cefréhez képest mennyivel más egy vadalmának a feldolgozása, hogy tudunk-e bármilyen olyan tanácsot adni, amire például a sima, mondjuk egy Jonatán alma cefréhez képest oda kell figyelni. Hát az erjesztésnél kell odafigyelni. Kicsit több odafigyelést igényel az egész erjesztés. Meg én úgy gondolom, hogy jót is tesz neki, hogyha ugye, amiről meséltem, hogy vízbe van áztatva, és ebből a vízből kap majd a ledarált cefre, evel hígítódik vissza, mert nem árt neki egy picit, hogyha lúgosodik. Mert ők önmagában nagyon savasak. És ugye, amit tudni kell az összes vadgyümölcsről, főleg a bogyósokról, itt egészen a berkenye, som, kökények, hatalmas antioxidánsokat tartalmaznak, erdei áfonya. És ezek az antioxidánsok viszont gátolják az erjedést. Tehát egy sokkal lassú folyamatú erjedésünk lesz, sokkal türelmesebbnek kell lennünk, tehát nem fog olyan hamar kierjedni, mint egy kajszi, vagy mint egy vilmoskörte. Több odafigyelést igényel, pár naponként kellene társózni, picit, hogyha a bunda feljött, belenyomni. Tehát erre gondolok én, hogy egy kicsit több, az erjesztésnél kell egy kicsit figyelmesebb lenni. Kihozatalban mennyivel más, mint egy alma? Gondolom sokkal rosszabb a kihozatala. Sokkal rosszabb. Sokkal rosszabb. Pár literről beszélünk, meg amit mondtam az előbb is, hogy szerencse is kell lenni. Mert ugye ezek a vadgyümölcsöknek a begyűjtése, ez a következőképpen történik. Általában
hogy fölhívjuk azokat az illetőket, akik a vadonból próbálnak megélni és gyűjtnek be gyümölcsöt. És akkor az van, hogy figyelj, na én akkor szeretnék egy pár marzsa vadalmát, szedd le nekem. Jó, oké, elmegy, kimegy, felülnek a szekére, begyűjtik, te elmész érte, és akkor szembesülsz, hogy valójában mit szedtek neked. Uh-huh. Hazahozod, ugye elkezded foglalkozni vele, aztán amikor mérsz egy Brixet, akkor lehet, hogy szembe mész, hogy van egy 8-as vagy egy 9-es Brixet. Vagy lehet, hogy szembe mész, hogy van egy 12-es Brixet. De ez már önmagában valamelyes szerencse. Hogy ők honnan szedték, mikor szedte, hogy szedte, lerázta még az Atya Úristent is, ami zöld volt, vagy egy kicsit legalább odafigyelt. Tehát a vadgyümölcsöknél a begyűjtéssel van egyre nagyobb problémánk, mert a jólét az megjelent, és a jólét az vonja maga után, hogy dolgozni nem szeretnek az emberek. Uh-huh. Vagy ha meg szeretnek, akkor nagyon magas árért akarnak, meg nagyon pocsék munkát akarnak adni cserébe. Uh-huh. De hála Istennek van egy pár régi motoros, akikkel én személyesen összedolgozok, velük meg vagyok elégedve, tudják, hogy mit szeretnék, azt gyűjtik be, azt hozom el, és így Uh-huh. zajlik az élet. Jó, és oké, ezt vettem az adást, hogy több odafigyelést igényel, kevesebb a kihozatal. Ilyen előutópárlatnál, vagy pedig pihentetéssel kapcsolatban van valami tanácsod, vagy tippet, hogy ott mire kell figyelni? Hát előutó párlatnál ott valójában azt kell mondjam, hogy nagy tapasztalat kell. Tehát akik felhívnak engem és tanácsokat szoktak kérni főzéssel kapcsolatban, mindenkinek azt szoktam mondani, hogy az volna az igazi, hogyha az alkohol fokmérőt kivennénk az epruvettából, és az ne adjon egyáltalán irányt, hanem tényleg kezdjük el nyalogatni. Picit berakjuk az ujjunkat, megnyaljuk. Mi az, amit innánk, mi az, amit nem innánk. Mert vannak bizonyos gyümölcsöknek a rostjaik, amelyek elbírnak sokkal széleskörű főzést. Azaz hatalmas, vagy nagyobb hőfokig el tudom főzni a cefrét. Mert a rostjai megbírják azt a főzést, így nyilván több alkoholt ki tudok nyerni. Viszont vannak olyan gyümölcsöknek a rostjai, amelyek nem bírják a főzést. Tehát egy adott pillanatban hiába van még a cefrénben alkohol, és úgymond majdnem rengeteg alkoholon van benne, de csak egyszer azt érzem, puff, szétesett. Uh-huh. Mert annak a gyümölcsnek a rostjai nem bírják a nagyon hosszú távú főzést, tehát mit tudom, másfél órát fő, utána szétesik az egész. Uh-huh. Ott el kell vágni. Tehát a tapasztalat fogja adni, meg kóstoljanak. Tehát kóstoljanak olyan pálinkát, akinek jól sikerült a vadgyümölcs pálinkája, és az legyen irányadó. Azt meg szokja meg, hogy annak hol az íze, mi az íze, és az övéből is próbálja azt az ízet kinyerni. Ezek a vadgyümölcsök, ezek jobban szeretnek magas alkoholon lenni, vagy pedig ez is attól függ, hogy mindenki úgy higítja, ahogy akarja, vagy pedig van ilyen tanács, hogy azokat érdemesebb magas alkoholra higítani? Igen, nem. Én úgy szoktam megmondom őszintén, hogy én 42 és 46 között megnézem, hogy melyik áll jó neki. Uh-huh. Aztán van, amikor a 42 vagy a 44 áll jó neki, vagy a 45 áll jól neki. Ott az ember eldönti, hogy hol. Az alacsony hőfoknál az van, hogy sok mindent megmutat magából. Aha. Tehát ha nagyon-nagyon jó főztünk, meg nagyon jó sikerült, akkor jó az alacsony alkoholfok, de ott viszont a kis gubancokat is meg fogja mutatni magába. Egy 46 foknál a kis gubancok nem mutatkoznak meg. Uh-huh. Uh-huh. Viszont ugye akkor már nagyon vadas, nagyon mar, főleg egy vadon termőnél, egy vadalma vagy egy vadkörte, úgyhogy be kell hígítani pár a fokra, és ki kell próbálni, hogy melyik a jó. Amikor kész van, és berakod a tartályba vagy az edénybe, mennyit javaslunk pihentetésre? Tehát, hogy gondolom ne hónap már kezdjük el nyakalni, de nem tudom, hogy pár hónap, amit szoktak javasolni, nem tudom, hogy ez a vadaknál hogy van. Uh, hát figyelj, most én lehet, hogy szembe fogok menni a régi motorosokkal, vagy nem is tudom, vagy a régi hiedelmekkel szembe. Én azt mondom, hogy egy pálinka a lefőzés után rögtön meg fogja mutatni, hogy ő tud valamit, vagy nem tud valamit. És hogyha abban hiszünk, hogy elrakjuk, mert még, nem mondom, hogy nem tud javulni, de nem lesz belőle már dáridó.
Tehát akkor, hogyha érezzük főzésnél, hogy hú, de gyönyörű, ez az, amit kerestem, ezt szerettem volna benne, na az igen, az még fog sejmesedni, az még fog fogyasztóbarát lenni, lekerekedni, de amikor főzésnél nem találtuk meg igazából, amit szerettünk volna, hát valami nagy csoda kell történjen, hogy nekünk 3 vagy 6 hónap múlva azt mondjuk, hogy hú, de fogyasztóbar vagy, hú, de milyen sokat alakult. Én még ebben nem mentem szembe a saját pálinkáimnál. Főzéskor már akkor láttam, hogy van benne lehetőség, lesz benne, vagy nem lesz benne lehetőség. Amelyikben nem lett, az úgy is volt, hogy nem lett. Mhm. Mondod, hogy ugye kisebb brixel működnek ezek a vadgyümölcsök, meg ugye nem, tehát nem gondozzuk őket, hanem hogy a jóisten az erdőben, meg a mezőn Így megadja. van. De itt most még a cefrézéshez visszatérve, hogy itt van valamilyen ilyen speciális tanácsot, hogy most megint gondolok valamire, aztán majd megmondod, hogy nem jól mondom, de hogy mondjuk több pektinbontót kell berakni, vagy több tápsót, vagy nem. De azt mondtad, hogy Persze, persze, több pektinbontot az mindenképp, meg az élesztőt is meg kell választani. Tehát az élesztőt is jó meg kell választani, tapasztalatok kellenek hozzá, hogy melyik élesztőt használjuk. Én amondója vagyok, hogy azt az élesztőket kell használni, hogyha elolvassuk a leírásokban, általában írja az élesztőknél, hogy amelyik egy lassúbb erjesztés hoz létre, és egy hosszabb folyamatú erjesztés, azt az élesztőt használjuk a vadgyümölcsöknél, mivel ugye, hogyha több az antioxidáns, akkor egy lassabb erjesztés lesz, egy kicsit hosszabb, de ez a kicsit hosszabb, elmondom őszintén, hogy nem kell megijedni. Most olyat mondok, hogy lehet, hogy sokan nem, de például 60 napot is erjedhet. azt a. Jó, tehát egy berkenyét, például egy fekete berkenyét 40-től 60 napig kell erjeszteni. Uh-huh. Nagyon sokan megijednek, és idő előtt nekiszöknek, és elkezdik kifőzni. Tehát, de nem tud vele történni semmi baj, mert akkora antioxidánsok vannak benne, hogy egyszerűen nem megy tönkre. Nem megy tönkre, ő csak kotyog, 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 erjed, szép lassan végzi a dolgát, türelmesnek kell lenni. Nyilván emiatt lesz egy pici úgynevezett intenzívebb előpárlatunk, ugye ettől a hosszú erjedéstől, de hát ott az ember érzi, hogy hol kell elválasztani, ott el fog választani, a többit meg veszi külön. Különösebben meg a berkenyéknél van egy ilyen, hogyha valaki nagyon jól erjesztett, meg csinált egy jó száraz erjesztését berkenyénél, meg fog nőni benne az úgynevezett fenol nevezetű vegyület, ami hajazzik az előpárlatra, és, de nem az. És az Uh-huh. idővel ebben az esetben tényleg eltűnik belőle, tehát az át fog alakulni, és aromák lesznek belőle, és akkor megijednek, hogy vajon valamit elrontottak, vagy nem rontottak, de, de hogyha lesz majd tapasztalat, akkor rájönnek, hogy nem. Aha. Jó, ehhez képest a vadkörte mennyivel más? Tehát, hogy ugyanígy Hát a technológia. vadkörte, azért szeretem a vadkörtét, megmondom őszintén, mert azt lehet mondani ebben a nagy körte világban, hogy valójában 2 körte az, ami nekünk tényleg vissza fogja adni a körtének az ízét, meg a zamatját. Az egyik a Vilmos körténk, és a másik a vadkörténk. Mi, amikor körtét eszünk emberek, mindegyiknek körte ízet érez a száj nyálkahártyánk, de fajtától eltérően az aroma vegyületük eltér kémiailag. Tehát egy Vilmos körtének az aromatikájának a kémiai vegyülete más, mint például egy boszkobaknak az aromatikájának a kémiai vegyülete. Most már az történik, hogy a Vilmos körtének az aromatikája nagyon jól kinyerhető a lepárlás során. Tehát jól jönnek az alkohol gőzökkel is, nagyon szép körtezamatú, friss, üde pálinkát lehet nyerni. Ugye, ami azt jelenti, hogy alacsonyabb hőfokon, viszonylag a többihez képest alacsonyabb hőfokon elkezdnek jönni az aromák, miközben a többi körténél most mondjak nem tudom, egy boszkobakot, vagy mondjak egy császárkörtét, hogyha valójában körteízet akarunk belenyerni, akkor azt a másodlagos alkoholokon túl kell elfőzzük ahhoz, hogy mi körtét érezzünk benne. Na és akkor itt jön a vadkörte, hogy ő ugyancsak leadja ezt a körte ízvilágot egy alacsonyabb
hőfokon, cefre hőfokon, csak ott lesz mellette ez a nagyon szép vadfanyarság, ebben is benne van az VF nevezetű, ugye ez a hatalmas immunitást ad nekik a betegségekre, de benne van ez a fanyarság, benne van ez az erőteljes, ez a férfias karakter, de rá őt meg lehet ismerni, hogy körte. Tehát ha kitöltik, hogy ez egy vadkörte, az ember illatra nagyon fel fogja ismerni, hogy tényleg ez egy körte. Uh-huh. A játék megint ott indul el, hogy mi az, amit bele fogunk rakni, bele fogunk darálni, mi az, amit nem fogunk beledarálni, mikor fogjuk születelni, hogy fogjuk utóérlelni, hiszünk-e abba, hogy belerakjuk a szutykost is, vagy nem hiszünk abba, nem rakjuk bele a szutykost, csak a zöldet, mert ugye a vadkörtéknél tudni kell, hogy nincs átmenet. Tehát olyan lett a vadkörte, olyan, mi most a mai világban az időjárás, ugye, hogy nyár van és tél. Hát nincs tavasz, nincs ősz. A vadkörtének sincs ilyen, hogy besárul. Tehát az egy olyan pillanatban zöld, egy másnapra meg szutykos. Aztán el kell dönteni, hogy miből mennyit játszunk vissza, mit szeretnénk mi belenyerni, mennyire vadast akarunk, mennyire inkább fogyasztóbarátot akarunk, de ezt szoktam én mondani, amikor pálinkát kóstolnak nálam, hogy, és mindig a Vilmos körtét összekóstoltatom a vadkörtével. Tehát ez a kettő párosba megy kóstoláskor, és mindig elmondom, hogy a Vilmos körte, ő a kozmopolitán, tehát ő a városi. Jó, ő a pláza cica, neki mindene meg volt adva, minden meg van adva, viszont ott jön a vadkörte, aki szélsőséges időjárásokban egyedül, fenn valahol a mezőn feltalálja magát, és folyamatosan terem, és mi a kettő között a különbsége, tehát a mostoha élet és az ápolt élet között. Aztán meglepő, hogy általában el lehet mondani, hogy 10 emberből 2-nek vagy 3-nak a vadkörte jobban ízlik. Aha. Tehát, hogy markánsabb, erőteljesebb, és talán az az a pálinka, amit az ember, ha felmegy az erdőre, meg rak egy tüzet és megsüt egy szalonnát, akkor lehet, hogy inkább egy vadkörte megy melléje. A Vilmos körtét azt meg bemegyek a vendéglőbe, ugye eszájgot hoznak, több villát, akkor innék egy Vilmos körtét. Uh-huh. De kinn a hegyen azért a vadkörtét venném elé a táskába. Érdekes, amit mondasz egyébként, mert így első blikre azt gondolnám, hogy pont ezek a vadgyümölcsök nem azok a pálinkák, amikkel így elsőre le lehet venni az embert a lábáról, hogyha kóstoltatod, hanem inkább, amit te is mondod, hogy a Vilmos ez egy szenzációs dolog, de hogy akkor ezek szerint a vadkörte is lehet olyan, ami akár így első pálinkák között is jó élményt tud adni. Így van. Ugye az is nagyon lényeges, hogy valamilyen, tehát minden pálinkához, meg minden gyümölcshöz, hogyha megpróbálunk valamilyen érzelmeket hozzákötni, és akkor megismerjük a történetét, akkor kialakul ugye egy ilyen kis affinitás feléje, akkor másképp fogjuk kóstolni. Például itt van, én nagyon szeretem a földi bodzát, a borzagot. Jó, nálunk fele azt mondják, hogy mezei bodza, nálatok meg borzagnak nevezik. Egy nagyon jól elkészített és odafigyelt pálinkának van egy nagyon szép, tehát annak szép, aki vagy gyerekkorában, vagy mai napig találkozik vele, ez a lóhámnak az illata. Uh-huh, uh-huh, Tehát a lóról este, amikor a megfáradt ló bemegy az istállóba, és levetted a hámját, annak volt egy illata. Nyilván a lónak az izzadságtól, meg a hámnak a bőr illata. Most persze, ha jön valaki, annak azt mondja, hogy büdös, de tudjuk, hogy ez valójában nem büdös, hanem az egy tipikus illat. uh-huh, És hogyha valaki jól készíti el a borzakpálinkát, ezt bele lehet nyerni, és ez ott lesz. uh-huh. És amikor valaki rengeteget volt lovak között gyerekkorában, és kitöltesz egy ilyen pálinkát, és azt fogod mondani neki, hogy figyelj, nézd meg, hogy emlékszel erre, vagy visszaköszön ez az illat, meg, és felköszön, és felismeri, hogy baszki, ez pont olyan, mint amikor levettem. És aki ül mellette, annak odatolja, nézd meg te, mint a lónak a hámját, te nézd meg, érted? Tehát, hogy, és akkor attól arra fele nincs, amiről, hogy most az jó, vagy nem jó, vagy amikor kötődik érzelmileg hozzá az egész történethez, meg az egész illathoz, attól a pálinka megnyerte magát. Tehát a szívébe már bevarázsolt a fogyasztónak, bement a szívébe. Mhm.
Jó, Csongor, olyan jó veled beszélni, mert hogy olyan átéléssel, meg olyan nagy szeretettel beszélsz a pálinkáról, meg a gyümölcsökről. Én abba szeretnék, abba az irányba egy picit most elmenni, hogy nézzük meg a picit hálásabb vagy gyümölcsöket. Tehát, hogy mondjuk most beszéltél már a berkenyéről is, azt tudjuk, hogy abból 100 kilóból, ha van 1 liter, akkor már nagyon jó, vagy nem tudom, valami ilyesmi kihozatala van, meg a tűztöv is, meg nem tudom, de hogy most az ilyen tényleg ilyen klasszikok, amikből szoktak is, meg nagyon jó pálinkák is vannak belőle, ami közkedvelt, meg populáris, az ilyen ö, szeder, meg kökény, meg nem tudom, még ilyen erdei gyümölcsök, Jó. amik klasszikusabbak. Uh, jó, hát ugye az egyik klasszikus, aminek meg hozamja is van, ugye, és szeretik főzni, ezek a vadcseresznye, kései megy, ezek, ezeknek van hozama, ismerik is a fogyasztók. A baj csak annyi, ami velük, hogy például a vadcseresznye esetében el tudom mondani, hogy négyszeres, ötszörös árba szedik le a többi gyümölcsöz képest. Most ezt elmondom nektek, hogy ilyen 3 és 5 euró között szedik le kilóját. Ugye a vadcseresznye fát, hogy ismerjük, szanaszét vannak, alig van rajta, tehát nagyon munkás. De hogyha kapunk egy olyan vidéket, ahol picit nem tudom, nehézkesebb a megélhetésig, nincs annyi munkalehetőség, meg le fogják szedni, akkor azokkal rögtön érdemes foglalkozni, mert lesz is hozamunk. Uh-huh. A somnál is, a sommat már könnyebben fogunk kapni, neki is van hozama. Tehát a somból is a 6-7 litret jó ki tudjuk nyerni, ha jól tudunk erjeszteni. Meg ha időben volt leszedve, meg egy picit utóérleltük, ügyesen kimagoztuk, jó élesztőköt használtunk, egész jó hozamunk lett, tehát egész hálás. A kökény is. A kökénnyel viszont van egy picit bajosabb, a magozással van ott egy pici baj. Ugye azt oda kell egy kis tapasztalat, hogy magozunk, milyen élesztőköt használunk hozzá, de viszont a kökénél elmondom, hogy nyugodtan lehet 40 napig erjeszteni. Jó? Uh-huh. És melegbe. Tehát melegbe, igen. Tehát a kökényt egy ilyen, hogy mondjam, egy ilyen 22 és 24 Celsius fok között kell erjeszteni, és jó 40 napig bőven, bátran lehet erjeszteni. Lehet, hogy valaki azt fogja mondani, hogy nem igaz, ki kell próbálni, sokkal nagyobb lesz a hozam, és még a pálinkája is sokkal szebb lesz. Uh-huh. Mondod ezt a magozást, hogy trükkös magozni a kökényt, hát miért? Most ott van a magozóm, oké, értem, hogy kevés a hús rajta, meg nagy a mag, de a magozóval nem. Azt a magozó a kökényt egy az egybe magnak nézni minden este. Ja, ja, aha, Úgy aha, köpi ki, ahogy van. aha. Tehát amikor beletöltötted, akkor úgy köpi ki, ahogy van. Amúgy a kökényt én azt mondom, hogy ha valaki ki akarja próbálni, akkor magon kell erjeszteni. Aha. Magon kell erjeszteni, és főzés előtt kell kiszedni belőle a magot. Egy sokkal kerekebb, egy marcipánosabb, egy testesebb pálinkát nyerünk belőle. Uh-huh, uh-huh, uh-huh. De ott se lesz az évszázad kihozatala, igaz? Hát nem, nem, de most már lassan úgy vagyunk, ugye, hogy már nagyon kevés az a gyümölcs, amelyikből a 10%-ot el lehet írni. Tehát, hogyha ott mozgunk az 5 és 7% között, az már egy egész jó arány. Most ugye a kökény esetében benne van, hogy megvártuk a fagyot, nem vártuk meg a fagyot. Fagy előtt szedtük, fagy után szedtük. Milyen volt az időjárás, ugye az évi, mennyire volt asszály, mennyire pont egy eső előtt szedték le, egy eső után szedték le. Ezek akár 100 kilónként egy ilyen 1 litret tudnak rajta módosítani lefele vagy felfele. Uh-huh, uh-huh, uh-huh. De én azt mondom, hogy ne a mennyiségre menjünk, hanem a minőségre. Tehát függetlenül attól, hogy mekkora volt a hozam, vagy mennyi lett, a lényeg az, hogy legyen finom, fogyasztóbarát, és varázsolja el a fogyasztóját, és akkor már egy eredményt elértünk. Uh-huh. Jó, itt a kökénynél még, tehát hogy szerintem ez is olyan dolog, hogy még akár kezdő is ugye elkezdi a barackkal meg a szilvával, de hogy ott mozog a kis ördög, hogy akkor ha már látom a kökényt, akkor csak abból is kéne már főzni, mert az milyen jó, hogy
na itt is megint az a kérdés, hogyha van valami tanácsunk egy kökény pálinka készítéshez, akkor mi az, amivel tudunk segíteni? Hát először is az, hogy nagyon figyelnek oda a beszerzésnél, hogy ki fogja leszedni és szedje le tisztán. Mert itt a legnagyobb baj ezekkel az, hogy úgynevezett megkosztolják a fát, van egy ilyen nevezés, amikor bottal jó megverik, ugye leterítnek alája akármit, ott a baj az, amikor levelestől összegyűjtik az egészet zsákba, és odaadják. Na, aval, ha hazamentél, akkor elég nagy bajba vagy. Tehát ott kétszer annyi munkád lesz, hogy valahogy azokat a faleveleket eltávolíts belőle. Utána meg, ha kaptál tisztát és hazamentél vele, akkor a kökény esetében én megmondom őszintén, én 24 órát, vagy olyan is van, hogy 48 órát vízbe áztatom. Uh-huh. És ezt azért csinálom, mert a kökénynek a húsa a víz hatására picit megreped, mint a cseresznyéknél az esőre, ugye? Kap egy ilyen repedést, utána arról a vízről leszedem, és akkor fogja kapni a pektinbontót. A pektinbontó meg ezeknél a húshasadásoknál hozzá tud férni a gyümölcsnek a húsához. Uh-huh. Akkor keverőszárazódik, és ez körülbelül a második vagy harmadik nap után kerül majd hozzá csak az élesztő. Uh-huh. Tehát ezt addig várunk vele, amíg nagyon-nagyon jól a pektinbontó meg tudta szakítani a kökének a húsát. Lássuk, hogy legalább egy része, vagy mit tudom, kétharmada legalább már szétment a kökének, és akkor kezdjük az élesztőzést, meg hát a továbbiakat. Ez érdekes, hogy az almánál is elmondod, meg a kökénél is, hogy a vízbe áztatod először, mielőtt még bármit elkezdenél vele. De itt a kökénél viszont nincs meg az, hogy ezt a levet majd utána ezzel higítod be. Nem, igen, ez, Ebben, ez, ez, ez a lé megy a kukába, ez igen, megy ez a nem, kukába. Aha. ez megy a kukába. Jó, a következő kérdés, hogy még akkor még nézzünk meg egy párat, hogy ez a nagy kuriózum vagy különlegesség a folyékony marcipán, ez a berkenye, a madárberkenye, meg a fekete berkenye, hogy itt is tudjuk, hogy a nagyon kicsi a kihozatal. Ezek a berkenyék, tehát hogy gondolom megint ez, hogy ezt vagy tisztán kéne leszedni. Itt van valami különös dolog, amit tudni kell. Tehát, hogy egy pár mondat, ami, na most meg a berkenyéhez fogok jutni, akkor most megnézem Vascsongor mit ajánl, hogy mit csináljak a berkenyével, hogy jó pálinka legyen belőle. Hát figyelj, én megmondom őszintén, hogy én nagyon a száraz erjedésekbe hiszek. Bizonyos dolgoknál. Attól függ, hogy mit szeretnék. De csak már azért, mert hogyha mindig valami irányt kell nézni, vagy valamerre el kell mozdulni, ugye a törkölyöknek van egy nagyon, nagyon intenzív aromatikája van a törkölypálinkáknak. Ezt csak azért mondom zárójelbe, hogy miért van, vagy mi történik. Mert nagyon nagy a szárazanyagtartalom, meg full száraz erjedése van egy törkölynek, igaz? Tehát belegyúrjuk a hordóba, oxigénmentesen lezárjuk, és egy full száraz erjedése lesz. Emiatt nagyon hatalmas és intenzív aromatikákat nyerünk ki. Na most azt kell eldöntsük, hogy annak az adott gyümölcsnek az aromatikája hordoz vadfanyarságot, mint például a vadalmánál, azt nem ajánlanám felerősíteni, mert nem lesz fogyasztóbarát. Uh-huh. Viszont ha megnézzünk egy somot, az nem hordoz vadfanyar, vadságra hajazó karaktereket, emiatt az ő meglévő aromatikáját meg kell turbózni, tehát nyugodtan jó, erős aromatikát nyerünk bele a pohárba, mert szép fog lenni. Uh-huh. És akkor itt jönnek be a képbe a berkenyék. A berkenyéknek sincs vadfanyarságra utaló jelük, hanem ott van ez a nagyon intenzív marcipán a magok miatt. Ugye, hogyha mi megint csak visszamegyek a törkölyhöz, mert a törkölynél is a szőlőnek a magolaja, a magolaj, meg a szőlő magja dominál egy jó törkölypálinkába, ugye bedugjuk az ujjunkat, tiszta olajas, meg egymás, és hogyha tudjuk, hogy valójában ha ettünk berkenyét, vagy ittunk berkenye szőrpöt,
akkor semmi köze a pálinkához az az ízvilág. Ugyanis a magoknak a főzési során kialakult marcipán fog belekerülni a pálinkába. És hogyha érezzük, hogy az adott gyümölcsnek nincs mellette egy olyan karakter, amitől kellene félnünk, akkor erősítsük, ami van, azt maximálisan turbozzuk. Én megmondom őszintén, hogy én a berkenyéket én szárazon erjesztem. Jó? Tehát ledarálom és nem levezem el. Aha. Na most itt lehet, hogy újdonságot mondok, lehet, hogy sokan nem tudják, nem erjeszt, vagy nem levezem el. És lezárom oxigénmentesen, úgy marad, mint egy törköly, és igen, 40-60 napig erjed. Nyilván főzésnél ellevezem, mert nem lehet berakni az üstbasztot, mert egy nagy száraz masszád van. Tehát Uh-huh. azt lehet mondani, hogy egy hordó ketté oszlódik, leveződik, és indul a főzés. De azt mondom, hogy annyira intenzív aromatikát lehet nyerni, hogy még néha abba is belefutnak egyesek, hogy ezt a fenolt, ami kimondtam, amúgy neki egy tipikus jellegzetessége, hogy benyomják előpárlatosba. De nem előpárlatos. Csak tényleg annyira intenzív karakterek alakulnak ki benne. Nyilván ez idővel lekerekedik, lesejmesedik. Tehát, hogyha valaki vadon erjesztett, vagy bocsánat, szárazon erjesztett egy berkenyit, nem biztos első évben be kell küldeni versenyre. Uh-huh. Tehát kell vele várni egy kicsit, aztán akkor valami nagyon bomba lesz belőle. Uh-huh. Jó, szuper, nagyszerű. Hát tényleg nem a berkenyével se kell elkezdeni a pálinka főzést. Nem, Ha valaki, nem, valaki most vette meg a főzőüstöt, akkor ne berkenyével kezdjen. nem. Még visszatérve itt a magon erjesztésre, tehát hogy így nyugtassuk meg a kedves nézőket, meg hallgatókat, hogy ugye magon erjesztés, akkor azt jelenti, hogy meghalunk, mert ott akkor a méreganyag van benne, hogy mindent ki kell magozni, meg ugye ezt tanuljuk. Csak hogy mondjuk el, Aha. hogy ez azért nem ennyire ördögtől való. Hát egyáltalán nem ördögtől való, ugyanis ez a pálinka kultúra, ami most hál' Istennek nálatok sokkal hamarabb, aztán most már nálunk is elterjedt, ez ugye nyugatabbról jön, ott meg ők kimondottan a marcipánba hisznek. Azt kell tudni, hogy a csonthéjasok tartalmaznak ciánt, ugye a csonthéjas gyümölcsök. Ugyanis a gyümölcsök hamarabb voltak a Földön, mint mi emberek, és okosabbak, mint mi emberek. És ők azt vették észre, hogy ha megeszi az állat és összerágja a magot, akkor ez az utánpótlás elmarad, mert ugyanis ugye a mag megroppant, akkor meg nem lesz termékeny a mag, emiatt elkezdtek cián termelni, ami ad egy keserűséget, emiatt az állatok megszokták, hogy éppen lenyelik a csonthéjas gyümölcsököt, és akkor a körforgás nem áll meg. Na most már csak azt kell tudni, hogy a probléma akkor lép fel, ha valójában belefőzzük a magot az üstbe a cefrével együtt. Mert az alkohol vegyűve a ciánnal lesz egy harmadik vegyület belőle, most nem akarok, talán etilkarbonát, vagy valamilyen nevezetű vegyület fog kialakulni, igen, ami tényleg káros. De ha mi főzés előtt kivesszük belőle, akkor ezt nem fogjuk belenyerni. Uh-huh. Ha meg igazán akarunk marcipánt, meg a magkaraktereket vissza akarjuk nyerni, akkor árnyékos, szellős helyen, ha kiszárítjuk a magot, a cián elmegy belőle. Aha. Ja, tehát ez, Tehát hogy elmegy akkor belőle a megint vissza cián. lehet. Kérem? Nem csak annyi, hogy amit mondasz, hogy kiszárad, akkor elmegy belőle a cián, és akkor szokták visszarakni a magot. Így van, így van. Akkor meg visszarakunk megint mennyit szeretnénk. Ugye milyen érdekes, hogy miközben ezeknél a berkenyéknél elfogadjuk a marcipánt, meg keressük a marcipánt benne, de az is a magnak a karaktere. Tehát nem fog a gyümölcs húsa megjelenni benne, majdnem kimondottan csak a mag karaktert érezzük. Jó, vannak olyan fajták, most mondjuk nem a berkenye, de hogyha az égerlevelű fanyarkáról beszélek, akkor neki a mag és hús aránya egy picit a húsra hajazik, tehát több a húsa, emiatt gyümölcsösebb, és akkor inkább már mandulás, nem annyira marcipános, de ezeknél elfogadjuk. A csonthiasoknál meg ugye félünk tőle.
Hát én a kökényt azon erjesztem, a többinél meg nyilván én is kiveszem, de a kökényt azt kimondottan azon erjesztem. Igen, sokszor most mondod ezt a marcipános dolgot, hogy tényleg van a berkenyében, kifejezetten ezt keressük, és sokszor viszont például egy megynél meg olyan csalódás, amikor hogy nem a meggyet érzed, hanem ezt a vissza van téve, nem tudom, annyi mag, hogy már az is csak egy ilyen marcipán szörp lesz a vége. Tehát, hogy ezzel is úgy, nem tudom, meg kell találni a jó Így arányot. van, meg kell találni a jót, de az a jó, hogyha ezeket csináljuk, meg csinálgassa mindenki, mert én azt szeretném, vagy abba hiszek, hogy az egy jó út, hogyha megkóstolsz egy pálinkát, és meg tudod mondani, hogy ki készítette. Tehát legyen egyénisége. Tudod? Aha. Jó, most nem arról beszélek, hogy annyira utópáratos, hogy ezt a falu végig tudom, hogy ki csinálta, hanem tényleg, hogy legyen egy stílus annak, hogy azt mondom, hogy hoppá, ezt ismerem, ő hisz ebben, ez az ő világa, ő szokta ezt a stílust csinálni, meg akkor találkozok egy virágossal, egy üdével, annak is megvan, hogy ki szokta csinálni, hogy legyen több stílus, meg fogadjuk el mindegyiket, hogy lehet fogyasztóbarátattól. Jó, Csongor, köszönöm szépen. Van még olyan vadgyümölcs, ami ilyen klasszikusabb és érdemes róla beszélni, mert én úgy érzem, hogy nagyjából átbeszéltük itt a fő gyümölcsöket, de hát ha van a fejedben még valami. Hát, ugye, nem tudom. Na, ha kérdeznek, válaszolok. Az van, hogy nagyon sokat készítek. Hát most, mit tudom, benézek, akkor, mit tudom, ott van a homoktövis, jó? Akkor egy pár szót beszéljünk a homoktövisről, jó? Jó. Nagyon nehezen erjeszthető. Tehát itt el kell fogadni, hogy az, aki homoktövist akar kierjeszteni, az jó fel kell kösse a nadrágját. Jó? Tehát nagyon türelmes kell legyen, hatalmas antioxidánsokat tartalmaz, rakjuk az élesztőt, megint rakunk egy pici élesztőt, egy pici tápsót, simogassuk, várjuk, kivisszük melegbe, behúzzuk hidegbe, mindent elkövetünk vele, és lehet, hogy felébredünk, hogy lesz egy 7-es deci hozamunk per 100 liter. Azt is mondhatnám, hogy lehet, hogy nem sikerült annyira jó az erjesztés, és maradt még benne. De, hogy mondjam, ebbe is belevág az ember, meg kipróbálja. De azt mondom tényleg, hogyha valaki kezdő, akkor ne próbálja ki, csak akkor, hogyha szeretné, hogy valami legyen pluszban neki, mert nagyon kicsi hozama van, és egy nagyon nagy fa, tehát belevágni a fejszét nem biztos, hogy megéri. Ugyanannyi energiát fog belefektetni, mint hogyha egy más gyümölcsöt készítene, amelyiknek van legalább hozama, meg Hát egy kis különlegesség, nem a karácsonyi asztalra. igen, igen, Egy homoktől. homoktől is. Oké, szuper. Még egy dolog, az már személyes érintettségem van benne, hogy most az erdőbe vagyok fejbe, és akkor az erdőben még csipkebogyó is van. És akkor én Igen, már kóstoltam csipkebogyó párlatot, vagy gejsztet, vagy nem tudom, de igen. nekem a személyes véleményem, hogy szerintem azzal nem kéne így a pálinkával, hogy erőködni a csipkebogyóval, hogy ezt most megerősítesz ebbe, vagy megcáfolsz? Hát nagyon-nagyon megcáfollak. Igen? Nagyon megcáfollak, és jó, hogy felhoztad ezt a témát. Jó? Mert megint a csipkebogyó egy különleges eset. Jó? Az emberek életük folyamán a csipkebogyóval csak lekvárként találkoztak. Igaz? Tehát a lekvár íz rögtön megjelenik, hogy emlékeznek, hogy ettek valahol, vagy nagyszülőnél, vagy valami csipkebogyó lekvárt. Jó? Amivel még ha volt szerencséjük találkoztak, az meg csipkebogyó bor. Uh-huh. Ugye készítettek bort is belőle. És érdekes, hogy mind a kettőnek az íze hajazik, tehát hasonlít. És mi neki fogunk és készítünk csipkebogyó pálinkát, és köze nem lesz az íze. Tehát semmi köze nem lesz annak, amit el szerettünk várni. Na most akkor ilyenkor le kell ülni, és el kell gondolkozni, hogy mi történt, amikor a lekvárt főzték, meg mi történt, amikor én főztem a pálinkát, hogy a két íz nem találkozik. Az első, amit észre fog venni, az az, hogy a lekvárt tudjuk, hogy mindig
sokkal szélesebbre elfőzik a nagyszülők. Tehát órákig főzik a lekvárt. Tehát azt jelenti, hogy egy olyan aromatika alakul ki, ami hosszú főzés során jelenik meg benne. Tehát akkor kell hozzak egy döntést, hogy azt jelenti, hogy én is a cefrémet valahogy el kell érjem, hogy vagy hosszú ideig főzést bírjon el, vagy magas, hogy mondjam, magas cefre fognak nekem megjelenni ezek az aromák. Akkor, amit még észre fogok venni, hogy az egyikbe nincs mag, a másikba meg van mag. Tehát az enyémbe, a cefrébe van mag, a borba, meg a lekvárba nincsen mag. Na, akkor el kell induljunk azon az úton, hogy akkor, ha tetszik, nem tetszik, arra kell gyúrjunk, hogy lekvárt kell készítsünk. Jó? És amikor elkészült a lekvár, akkor azt kell beerjeszteni. Tehát olyan stílusba kell elkészítjük a cefrét, mint ahogy előállítják a lekvárnak való. Na ez azt jelenti, hogy például elmondom a csipkebogyónál nem kell megvárni, amíg a bokron pirosodik be, Uh-huh. hanem félpirosan, vagy ilyen narancssárgásan le kell szedetni. Ugyanis az történik, hogy akkor még nagy a víztartalma, tehát még jó húsos, nem szárad meg, mint a bokron. Uh-huh. Azt tudod, hogyha az ember berakja zsákba, ilyen, milyen zsák, ilyen raffia zsák, vagy minek nevezik, és egymásra rak legalább egy ilyen 4 mázsát összeborogat, 6 pokróccal meg paplanyal letakarja, meglepő lesz, hogy 2-3 hét múlva szép tűzpirosra bepirosodik az egész. Aha. És az történik, hogy bepirosodik, beérik, de megmarad a húsának a nedvessége, tehát lesz víztartalma, nem lesz nekünk annyira száraz. Uh-huh. És hogyha van víztartalmunk, akkor sokkal könnyebben fog működni majd a magozás. Na de nyilván megint arra ébredünk fel, hogy ezt nem tudjuk erjesztés előtt kimagozni. Tehát nem lesz az a magozó, amelyik nekem le tudja választani arról a száraz, hatalmas pektin tartalmaz, nagyon erős pektinje van, hatalmas C-vitaminja van, hatalmas antioxidánsokkal tele van, hogy én arról a magot le fogom tudni választani. Hát meg lehet próbálni, de ott magozó is fog füstölni, a gyümölcs is fog füstölni, minden felforrósodik, ott már ki is fog főni helybe. Uh-huh. Tehát nyilván az történik, akkor elkezdjük darálni, szépen ledaráljuk, ahhoz már vizet kell rakni, és állítunk neki pH-t, papa, mindent, és hagyjuk, hogy szépen erjedjen ki. Jó hosszan, mert ez is antioxidánsokkal tele van. Majd főzésnél kiszedjük a magot belőle. Akkor rakjuk be a magozóba, de akkor se az egészet, hanem el kell majd rájön, hogy ebből úgy kell csinálni, hogy több főzet, és akkor nézzük meg, hogy ebben ennyi magot hagytam, ebben semmit nem hagytam, ebben ennyit hagytam, és akkor el fogja kapni, hogy mi az az arány, amit még ott kell hagyni, mert a magnak van egy tulajdonsága, ugye a magolaj az erősen aromahordozó. Uh-huh. Tehát ezért nem magozunk ki például málnákat, nem magozunk ki szamócákat, mert a benne lévő magolajokra tapadnak az aromák. És én elmondom, hogy ha ezt így végig táncoljuk, akkor el tudunk a pohárba egy olyat nyerni, hogy oda veszi bele illatol, és azt fogja mondani, hogy hú, ez full hecserli lekvár. Aha, aha. Na most ez akkor jó, hogyha a fogyasztónak elmondtad, hogy te mit szerettél volna a pohárba, és mit értél el. Mert elmondom, hogy nekem ez a csipkebogyó pálinkám, ez bronznál többet nem nagyon kap. Uh-huh. Ugye az történik, hogy a bírók nagyon ezt a vadfanyarságot keresik benne, hogy amikor valaki úgy, ahogy volt, ledarálta, magostól, mindenestől, ahogy sikerült, biztos jó sikerült, lefőzte, és ott van az az erősebb vadfanyar, de semmi csipkebogyó. És akkor beleillatol egy ilyenbe, és az lesz a gondolata, hogy ezt valaki túl elcukrozta, túl szélesre lefőzte, nagyon sejmes, nagyon lágy, ez nem az, ez nem az. És megfogják bronzba. Jártam így, tudod? És akkor elgondolkozom, hogy észre már kár is beküldeni, tudod? De a szépsége az a dolognak, hogyha megcsinálod, és valóban jön egy fogyasztód, akinek oda fogod adni, és azt mondod, hogy csipkebogyó, és azt mondja, hogy
Figyelj, ti nem ismeritek a puliszkát, de biztos hallottatok róla, igaz? Itt Abszolút, igen, igen. abszolút, igaz? Na itt régebb nagy hagyománya volt, hogy a hideg puliszkát csipkebogyó lekvárra lették. Uh-huh. Érted? Tehát úgy, hogy a megmaradt esti puliszkázásból másnap reggel a hideg puliszkára a hecseri lekvárt kenték, és azt tették. Na Na, most elmondom, hogy volt olyan, aki itt a főzdében megkóstolta a csipkebogyó pálinkát, és azt mondta az asszonynak, hogy hazamegyünk, és puliszkát fogsz csinálni mellé, érted? Mert fullba visszajött a gyerekkora, érted? Azt mondja, puliszkát kell nekem mellé csinálják. Tehát el kell dönteni az elején, hogy mi az, amit a pohárba bele szeretnék nyerni, mi az, amit én hiszek, amit én szeretnék kóstolni, mi az, amitől azt tudom mondani, hogy figyelj, nézd meg ezt, mert vissza fog hozni valamit. És akkor, mert nem jöhetek én avval, hogy beleszagol, és azt mondja, ez fanyar, ez olyan, hát jó, de hát ez ilyen kell legyen, nem. Tehát tetszetőség kell tenni azt ott, és akkor azon el kell gondolkozni egy picit, hogy veszük az irányt, mit csinálunk, de ez annyira széles körül, hogy ez érvényes vagyis legalább számomra a szőlőktől mindenre. Tehát az uh-huh. almatermésűektől mindennél döntsük el, hogy mit akarunk a pohárban, meg azt próbáljuk meg belenyerni. Ja, abszolút, és amúgy meg abba egyetértünk, és meg azt is köszönöm, hogy mondod, hogy meg bíztatjuk a pálinka barátokat, hogy tényleg kísérletezzünk, hogy akkor, amit mondasz, hogy most kevesebb maggal főzöm, mag nélkül főzöm, így főzöm, úgy főzöm, és akkor ugye itt is azért az az érvényes, hogy a sok tapasztalat összegyűlik, akkor egy idő után már egyre jobbak lesznek ezek a pálinkák, amiket elkészítünk. Így van. Meg bármit készítünk, tudatosan készítjük. Ami azt jelenti, hogy ha megkóstolja egy illető azt a pálinkát, akkor tudja elmondani, hogy miért érzed ezt. Mert ezt csináltam, ezt csináltam, aminek ez lett a végeredménye. Uh-huh. Jó? Tehát ne úgy legyen, hogy megkóstoljuk, és hú, de jó, és megkérdezik, hogy de miért? Hát azt nem tudom, de tehát, hogy legyen egy pici racionalitás benne, hogy mit akarunk csinálni, meg hogy akarjuk csinálni. És hozzunk az elején döntéseket, hogy milyen irányt veszünk fel. Lehet, hogy nem mindig jó, tehát nekem se az elsőből sikerült, tehát csak én eldöntöttem például visszatérve a csipkebogyóra, hogy én olyan pálinkát akarok a csipkebogyóból, ami igazán a lekvárt adja. Mert az embernek az fog megmaradni, hogy ittam egy olyan csipkebogyó pálinkát. Miért van az, hogy a csipkebogyó bor adja a csipkebogyó lekvárt, csipkebogyó lekvár adja a csipkebogyó lekvárt, meg a pálinka való messze jár tőle. És akkor az ember addig manevrál, amíg bele tudja nyerni Meg ugyanez érvényes a vadalmára, tehát én amikor megéreztem a vadalmának az illatát az udvaron, amikor még egy olyan 2 hete udvaron nyert. Na most kell egy kis szerencse, hogy itt vagy? Itt vagyok, igen. Jó. Mondom, kell egy kis szerencse, hogy az az adott pálinkát de megint kihez fog kerülni, amikor bírálnak. Jó. Hogyha egy jó erős ezek is egységesen gondolkodnak, akkor jó, az rendben van. De hogyha valaki csak az erős vadfanyar, marcipános szerencsés, hogy ő fogja bírálni neked ezt a nagyon lájtosabb stílusú vadalmádot. Uh-huh. Jó, most kicsit megszakadt a kép, de most nem tudom, hogy itt vagy-e. Itt vagy? Én itt vagyok, Oké, akkor csak most csak már na jó. jó, helyre jött. Helyre jött. Jó, Csongor, tehát most tőled a legfontosabb üzenet, amit ma, köszönöm a szakértelmedet, hogy ezeket így átnéztük, és hogy a legjobb, egyrészt, tehát hogy tényleg jó veled beszélgetni, mert megvan benned hogy is, pozitív értelembe vett alázat a pálinkával szembe. És a másik pedig az, hogy ez a tudatosság, amit mondasz, hogy tudatosan csináljuk ezeket a pálinkákat, mert akkor lesz igazán jó. Így van, így van.
Jó, Csongor, köszönöm szépen még egyszer, és akkor Vas Csongor volt Csíkdelnéről a mai